Anna itt van. Szerintem igen. Lehet Én így elutasítok. Öld. Új! Aj! Én most lányok látok. Tudjátok hánytam. Köszönöm szépen. Hallom, majd megtudom, Te kizárultam a patikat. nem. Dobott. Akkor egy elszak. Adok, hagyjál, jól hányi kecske. Gratulálok. Jól hányi kecske. Én vagyok már. Anyád. Nem vagyok, hogy a rendelkezésre. Megint csípol a fülem. Yes! Több papja. Felpárjálom a csikítás, hogy jöhetünk. Nyugodt már, nyugodt. Én megyek a hajó elé. Jól hányi kecske. Én bezárjam magam a hajót. Jól hányi kecske. Felszom mozgás. Írjál valami csapatba. Hova? Csapatba. Vegyél már be! Írjál, de. Írjál meg a mondva, barátba. Hát csapatban itt van már! Nem írtál semmit. Semecskék ott fönt. Ja, föl, ott sincsen, nem beállom. Én sem. Írjál, hogy szívesít a színról. Miért szívesít ajándék mindent érkezett? De miért nem szívesít? Na. Ajándék. Nekünk komolyan mondom. Ilyen egyszer, hogy folytatod 3 hülye. Egyszer érte el, hogy önmaradtak, és nem lett a fújba. Az egyik kutyaszor bebújt. De hogy tényleg épp pedig valamennyi van. Érfél múló 23 másodpercen. 23 másodpercet? De akkor másodpercet. Hát ne, csak. Gyerekek, segítsetek kommentálni, hogy melyik hajat tegyetek. Nem is láttam még azokat a hajakat hagyjál. Hát te a nézőkről beszéltem. Hát ez mennyi feliratkozók van? Hát nem tudom. Nekem 22 fancsizmünk. Amúgy ez az érdekes, hogy arra de nem is látszik meg a sávdomadóság, de nem biztos. Majd több hullant előtt van. Mi is, de gyere oda, ahol a forgászmény van. De ott hagyottak. Szinte lehet. Bocskál. Bocskátok akkor, ki Hol volt a kedvenc számomban? lesz a fogó? Nem érsz. Te leszel a fogó. Hol meg? Nem szaladtál rajtam. De átszoltam. Nem, itt szaladtál előttem. Nem, nekem átszaladtam. Állj meg. Nekem ennyire szaladtál előttem. Hát, de elszaktam ezt. Nem szaladtál, mert én vagyok. Nem fogom. Na, akkor most ki a fogó? Ezek én. Elkaptál a arra. Ráfogok, jaj. Majdnem. Zara a fogó. A vízbe. Majdnem meg volt. Hiszem el. Gyere ide. Ki a fogó? Lara. Esével a vízbe úgy van. Engem nem kaptál, hogy egyébként így szaladok mögötte. Jó! Ez az infót amúgy. Jézusom! Nem Nem vagy menő. Hát Miért vagy? nem vagy az. nem De nem vagy az. Szóval az nem. De nem vagy az. Miért vagyok ilyen lassú? Nem hiszem el. Ha nem is vagyok az Nem filmben. volt. Hol van ennyivel? Nem voltam meg. Nem volt, belém mentem. Nem, nekem még ott voltam a bűzben. Nekem már megvoltál. De ha elbújsz, az nem ér. Én nem voltam el, aztán megnyugom mentem a vízbe. Van, de az elbújsz, mert az nincs se volt. Rossz van a hajón. De nem egyre a hajóra, mert az úgy nem ér. Nem várjál, most jöttem. Nem szóltok? Hát de egy fogocskákat nem ér elbújni, akkor fogocska. Nem bújtam, mert itt szaladok, itt bukálok, nem bukáltam. Itt szaladjáltam, nem? Ja, csak észre se lehet tenni. Hát, akkor biztos nem csinálom. Zara amúgy a fogó. Nem. De, én az előbb megfogtalak. Nem fogtál, én nem megfogtam. Nagyon megfogtalak meg, hogy a fogó. Nem is fogtál, mert nem vagyok fogó, nem És megfogtalak, átalottam rajta, mint az. Aha, nagyon. Hát igen, nagyon. Csak ez ilyen beszélő. Hajóra nem megyünk. Az úgy csalás, én az nem Mikor nem? De az úgy csalás, nem volt olyan, hogy hajóra fel lehet Nem menni. csalás. Csalás, mert hajóra nem lehet fölmenni. Én nem büszke följöni, ha jössz jelen. De föl tudok. Hát akkor meg... De nem megyek. Én nem tudnék fölmenni. Én nem fogok, mert nem tudok kijönni. Amúgy igen, nem lehet a Ha kocsa. kicsit beszélni, amúgy azt tök jó, hogy beszélni, és kicsit